Interrégió vonat érkezik Debrecen felől a harmadik vágányra, és indul tovább 14 óra 55 perckor Szolnok és Ceglét állomáson át Budapest nyugati pályaudvarra. A vonat Budapest nyugati pályaudvarig Szajol, Szolnok, Abony, Ceglét, Perihegy, Kőbánya, Kispest és Zugló állomásokon és megállóhelyeken áll meg. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. A mozgóvonatra a fel- és leszállás veszélyes. Kérjük, várják meg, amíg a vonat megáll. Török-Szent Miklós állomás. Köszöntjük kedves utasainkat. Civis Interrégió vonat érkezett Debrecen felől, és indul tovább Szolnok és Ceglét állomáson át Budapest nyugati pályaudvarra 14 óra 55 perckor a harmadik vágányról. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Civis Interrégió vonat érkezik Budapest nyugati pályaudvar felől a negyedik vágányra, és indul tovább Debrecenbe. A vonat Debrecenig minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. A mozgóvonatra a fel- és leszállás veszélyes. Kérjük, várják meg, amíg a vonat megáll. Török-Szent Miklós állomás. Köszöntjük kedves utasainkat. Civis Interrégió vonat érkezett Budapest nyugati pályaudvar felől, és indul tovább Debrecenbe a negyedik vágányról. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Tájékoztatjuk az utazó közönséget, hogy a menetrend szerint 15 óra 18 perckor Bécs Hauptbahnhof felől érkező és Csapig közlekedő Tisza-Szamos Eurocity vonat előreláthatólag 5 percet késik. Kérjük szíves türelmüket és megértésüket. We would like to inform our passengers and those who are waiting for the arrival of the train that the Eurocity train Tisza-Szamos from Wien Hauptbahnhof to Chop, scheduled to arrive at 15:18, is expected to be 5 minutes late. Thank you for your understanding. Tisztelt utasaink, felhívjuk szíves figyelmüket, hogy a személyszállító vonatokon, valamint a vasútállomások és megállóhelyek utasforgalom részére megnyitott területén a dohányzás és az elektromos cigaretta használata tilos. Tisza-Szamos Eurocity vonat érkezik Bécs Hauptbahnhof felől a negyedik vágányra, és indul tovább Debrecen, Nyíregyháza és Záhony állomáson át Csapra. A vonat Csapig Kisújszállás, Karcag, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza, Kisvárda és Záhony belföldi állomásokon áll meg. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy a vonat utolsó része Debrecen állomáson leakad, és Szamos Eurocity vonatként közlekedik tovább Nyírábrányon át Nagybányára és Nagyváradra. A Nagybányára és Nagyváradra közlekedő vonatrész Debrecentől Nyírábrányig minden állomáson megáll. A vonatra helyjegyváltása kötelező. A kocsik számozása 406-os számmal a vonat elején kezdődik. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a vonat közepén étkezőkocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. We inform our passengers that the Eurocity train Tisza-Szamos from Wien Hauptbahnhof arrives at platform 4. The train goes on to Chop. Until Chop, the train is scheduled to stop at Kisújszállás, Karcag, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza, Kisvárda and Záhony inland stations. The last section of the train is disconnected in Debrecen and continues as intercity train Szamos to Baia Mare and Oradea via Nyírábrány. From Debrecen to Nyírábrány, the train section running to Baia Mare and Oradea stops at every station. The train is only available to those with seat reservation. The numbering of carriages begins at 4:06 at the front of the train. Dear passengers, please be informed that there is a dining carriage in the middle part of the train in which you are most welcome. Török-Szent Miklós állomás. Köszöntjük kedves utasainkat. Tisza-Szamos Eurocity vonat érkezett Bécs Hauptbahnhof felől, és indul tovább Debrecen, Nyíregyháza és Záhony állomáson át Csapra a negyedik vágányról. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy a vonat utolsó része Debrecen állomáson leakad, és Szamos Eurocity vonatként közlekedik tovább Nyírábrányon át Nagybányára és Nagyváradra. A Nagybányára és Nagyváradra közlekedő vonatrész Debrecentől Nyírábrányig minden állomáson megáll. A vonatra helyjegyváltása kötelező. A kocsik számozása 406-os számmal a vonat elején kezdődik.
Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a vonat közepén étkezőkocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak.